Egyszer csak érkezik egy ajánlat e-mailben, melynek címe: szüksége van egy kölcsön bármely okból. 2%-os kamatlábbal kínálja ezt a Boti Williams Loan Company, amelynek ügyvezetője Mr. Boti Williams. Válaszlevélben kéri a személyes adataidat, a kölcsön összegét, a kölcsön célját, egy-két alapvető adatot. Azt várják a sürgős választ. Na mondom, szórakozzunk egy kicsit. Oroszul Kovács Andrásnak, tehát Andrej Kuznyecovnak adtam ki magam, egy kis faluban élő idős hölgynek, aki a fia számítógépe elé tud ülni nagy ritkán. Kérem, hogy küldjön ez a Boti alásan 10.000 eurót készpénzben postán, utánvétel át tudnám itt venni a faluban. Ezt meg sem írtam a fickónak, hogy mire kell a pénz, úgysem az érdekli őket. Nem telt el egy nap, jött a Gmail-es banki e-mail címéről egy válasz, hogy nagyon örülnek. És kapásból az első bekezdésben kijelentik, hogy Andrej, te egy becsületes és őszinte ember vagy, ezért felajánlja a javaslat információt, hitelt szerezni a cég. Egy évre adja, 12 kifizetés, a 10.000 euróhoz 108,66 euró kamat kiadással kalkulál. A következő levélben kérem, hogy készpénzben küldje el az összeget. Mr. Boti Williamsnek ez nem gond, azt mondja, mindössze annyit kell tennem, hogy megadom a Western Union vagy a MoneyGram címemet, amire elküldhetik. Persze én akadékoskodok, hogy miért is adnám meg, hogy is adhatnám meg egy ismeretlennek ezeket a címeket, nálunk a faluban beszélnek ezt-azt. Azt mondja, hogy garantálja, hogy megkapja a kölcsönt, alapok, sikeres, oké. Ön nincs semmi, hogy aggódik, mindössze annyit kell tennie most, hogy adja meg nekünk. Az ön megtudhat, fog kapni a kölcsönt, alapok, azt várom a sürgős választ. Kicsit felháborodok, hogy mégis milyen cég ez? Ígérget, de melyik bank adja majd a kölcsönt? 24 óra eltelik, mikor beírja sértődötten kísérő szöveg nélkül, hogy Barclays.com. Úgy mondom, de király, akkor ez tényleg egy komoly bank, minden rendben, zúzzunk tovább. Megkérdezem, hogy ez a Barclays bank, ez magyar bank-e, vagy Mifanterem, nagy bank-e ez, hol van a bankfiók? Válasz nem igazán értettem, azt mondja, Barclays Group Representative Office Nigeria Kft. Található még itt Nigériában, rendben. Na jó, lapozzunk, mondom, ide a 10.000 eurómat. Kérem tőle a szerződést, Boti, nekem kell az a 10.000 euró. Könyörgöm neki még, és hogy érezze a vérszagot a levegőben. Vagy a Matrixban. Azt írja, hogy utaljak el nekik 80 eurót, mert a hitelösszeg biztosítása 160 euró, aminek a felét a Boti Williams Loan Company állja, a másikat pedig nekem kell, hogy elindíthassa a kölcsönutalását a Barclays-nál. Megírtam neki, hogy küldjön szerződést és utalok. Azt mondja, rendben, és küldi nekem az igazolást, hogy az adataim átmentek a banki szűrőn. Formátum csodálatos, szebb, mint az új 10.000-es. Még egy nagy congratulations is benne ragyog. A nevemre szól, ott virít a 10.000 euró. Andrej Kuznyecov pedig lenni boldog. Megírom neki pár nap késéssel, hogy bocsánatot kérek, amire eltűntem, de a fia mindig tönkretesz valamit, és most a nyomtatót rontotta el, és itt a faluban nem olyan egyszerű beszerezni ilyesféle dolgokat. Megoldhatjuk-e okosba is, szerződés nélkül, hogy küldje a pénzemet? Én úgy érzem, hogy itt jött el a csúcspontja ennek a két virtuális figurának, Boti Williamsnek és Andrej Kuznyecovnak a levelezése. Fickó itt már nem is nagyon próbálkozott semmivel, egyszerűen csak direkt berántört. Küld az egy dokument Andrej Kuznyecov nevű jépeget és egy halomérzelgős kísérőszöveget, hogy csak fizetést, és higgy el, megkapja a kölcsönt. Én a helyedben elviszem ezt a díjat, is kihívást jelent. A végső mércéje a férfi-nő nem ott rejlik, alkalommal a kényelem, hanem hol áll alkalommal a vita és a nyomás. Én egy érett ember, és azt hiszem, meg kell adni a kölcsönt sürgősen. Hisznek bennem, higgy el, hogy megkapja a kölcsönt, amint képes arra, hogy ezt a kifizetést. Azt akarom elhinni, hogy kapsz e kölcsön. Azt akarom, hogy állást a láb és a befizetést, mert tudom, hogy soha nem fog csalódást okozni. Ebben a nagyon tranzakciós ígérem, hogy én is mosolyt csal az arcodra. Még egy pár napig fárasztottam szegényt, míg végül ki nem adta a bank számlaszámát. Egy bizonyos Harry Williams nevet adott meg, ami szintén kamu, és ezen a néven már több embert átvertek, ahogyan a lakcím sem valós cím. A nigériai Fidelity Banknál vezeti ezt a bankszámlát a spammer, természetesen feljelentettem, hogy fagyasszák be. Hát bocsi, Boti, biztos a remek bankár lehetsz, úgyhogy ha arra járok, akkor megígérem, hogy beugrok egy kis kölcsönért. Addig is ezt a videót küldöm neked.